Hatalmas erővel csapodott a személyautó a vontatmányba, a kocsiban ülők közül hárman vesztették életüket. Az ügyész szerint a traktort vezető sofőr hibázott, mert a stop táblánál nem állt meg. A balesetet megelőzően a Mercedes személygépkocsi dompított világítása haladt, jobboldali lámpatestjében azonban csak a helyzetjelző működött. A vádlott megállás nélkül sebességét fokozva 6-8 km/h sebességgel a jármű szerelvényen az útkeresztezésbe hajtott, ahol a Mercedes személygépkocsi menetrend szerinti jobboldali forgalmi sávban a jármű szerelvény vontatója jobb hátsó kerekének és vonószemének ütközött. Az ütközés követően a jármű szerelvény a Mercedes személygépkocsi haladási sávát keresztezve, míg a Mercedes személygépkocsi a menetrend szerinti jobboldali forgalmi sávban nyerte el nyugalmi helyzetét. Az áldozatok közül ketten nem voltak bekötve, az ügyész szerint viszont így is a traktort vezető férfi vétkezett. A vádalom a BTK 235 szakasz egybekezdésébe ütköző, de a kettő bekezdés C pontja szerint minősülő kettőnél több ember halálát eredményező közúti baleset gondolkozásának vétségével, és amennyiben a vádlott az előkészítő ülésen beismeri a vád tárgyával tett bűncselekmény elkövetését és a tárgyalásra való jogáról lemond, a BL 422 szakasz 3 bekezdési alapján így mondom, hogy a járásbíróság a vádlottat 4 év 6 hónap fogházbüntetésre ítélje, és 6 év időtartamra a közúti elvezetéstől tiltsa el. Vagyis az ügyész mindenképpen börtönbe küldte volna a vádlottat, akkor is, ha mindent beismer. Ő viszont tagadott. A balesetet túlélő férfi most szintén a tárgyalóteremben volt. Ő bejelentette, hogy 20 millió forintos sérelemdíjat követel a vádlottól. Nekem tönkrement a házasságom, tönkrement az egész életem mind ezzel. És hogy én csak feküdtem, ugye még mai napig is csak jártam a kórházakat, az ügyeletet, meg az orvosokat, és hogy mind teljes mértékben nem tudom őket nevelni. Az ügyben tehát egyelőre nem született ítélet, a következő tárgyalásra ősszel kerülhet sor.